Támogatónk a Makma. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok! Picit azt érzem, hogy az elmúlt hét után nehéz lesz bármikor is komoly adást csinálni, vagy jót, de nyilván megpróbáljuk tartani majd valahogy a szintet. Felejtsd el az elmúlt hetet, igen, és utána nézd magad mellé, és akkor egyből... Igen, tehát hogy tudnám úgy kezdeni, hogy azt a mindenségit, de hát azért a múlt hét az még mindig bennem van. Hát az így is azt a mindenségit. De így is azt a mindenségit. Van velünk egy Can-Am terepralli autó, ami már ránézésre is... Autó? Pár 4 kereke van. Hát, autónak látszó tárgy. Ez side-by-side, nem a hivatalos neve. Igen, azt hiszem. És van velünk egy Corvette Buggy. Z06, ami C7-ből épült. Igen. Ugye ez feltöltős cucc. Hát amikor már csak ide melegítették, meg beálltak vele, már akkor is nagyon kellemes bugyborékoló hangja van. A Can-Ammel fogunk kezdeni, mert ha jól tudom, Csabi tud pontosabban, hogy mit kell róla tudni. Ugye ez egy 3 hengeres turbomotoros, 900 köbcentis jármű. Kihangsúlyozva, jármű. 172 lóerő teljesítmény, ami azért 900 köbcentiből nem akartam mondani, hogy a 3 hengerből meg a 900 köbcentiből. Igen, CVT váltója van, úgyhogy meg kell melegítenünk a szíjat az első körbe. Ugye ez egy terepralli jármű. Versenyautó, ennek megfelelően módosítva van a szériához képest, bizonyos dolgok meg vannak erősítve, az alja jobban védve van, stb. Összkerékhajtású, vagy tud hátul hajtani. Most beállították nekünk összkerékhajtás, sportmód, mert hogy ez a legjobb elvileg. Ennyit tudunk róla. János, ugye mentünk már, hát nyilván nem ilyennel, de egy hasonló tárggyal már mentünk. Az jó nézett ki, de nem volt olyan übererő, 130 lóerő. Igen, ezeket ugye nem aszfaltra építik, ez se többek között, de ettől függetlenül a versenyautó az mindig jót jelent. A teljesítménye is jót jelent, ugye ezek nem is túl nehezek. Én egyrészt azt várom, hogy Csabi végre az ilyennel nem megy át a sikánon egyenesen. És én is ezt várom. Ugye, mint a nagy fekete vassal is. Igen, a szakszervezet. Igen. De másrészt meg a rázókövekre itt nem lesz panasz, hogy hova ugrunk el róla, mert... Azt hiszem a tengelyen mérve 60-valány centi a rugó útja. Akkor várj, akkor nem a rázókő sincs útba, hanem a 3-as gumibála se. Az is kb. Megvan. Tehát azt is megléped. De úgy kéne, hogy ott a végén a töltést átugratjuk, és utána visszaugratjuk. Nem mondj ilyeneket, mert... Megcsinálják. Főleg mióta elment füvet nyírni VRC-vel. Igen, most aztán benne van egyébként, és le kellett mosakodnia. Na játsszuk le, akkor ki kezd a Can-Ammel. Szerintem ezt még fogod kapni egy jó darabig. Nem baj, megérdemlem. Akkor Jani, ebbe bukóba megyünk, ugye? Ebbe bukóba megyünk, igen, mindenféleképpen. Meg kesztyűvel. Mert nincsen. Bár én nem szoktam bukni. A szurka piszka. Ez nagyjából olyan, mint a KTM X-botok. Nincs pénz ablakra. 2 perc, és a fejtetőn van, könyörgök, borítsatok vissza! És keresed a bankkártyáidat. Hol is estek ki? Igen. Sikerült beinstalálódni? Ezt kell így megszorítod. Nincs kormány! Melegítsd a szíjat! Jó lesz ez. Puha, de jó lesz ez. Te a döléstől már most rosszul vagyok. Remélem jót megy vele. Személy! Azt nézte, hogy így jön fel az eleje, jön fel. Nagyon vicces, hogy nem kell váltani, mert CVT húzza. Figyelj, nem tűnik kellemetlen lassan, sőt. Nem. És János élvezkedik, mert keresztbe hosszában. Én a múltkor, mikorra, hogy te mondtad, milyen hasonló terménnyel mentünk, attól ez a bólogatástól rosszul voltam. Ez talán kicsit kevésbé fog, nem? Reméljük.
De azért, ahogy előbb itt ráfordult, az... Az oldalsó bologatás az biztos, hogy meg lesz, igen. Hogy behajítja? Figyelj, így, hogy megjön János, picit úgy érzem, hogy a dreadbíróban vagyok, érted? Nem? De nekem az a furcsa, hogy minden... a malfunction felirat mikor jött? Az a kérdés, hogy minden kanyarba kb. 15-ször nyit zár, igen, tehát igen. Ő se tudja, hogy mikor fog két kerékre állni, és mikor meg nem. Szerintem próbálj egy csúszás határon játszani, csak ahhoz neked kell ugye megindítanod, és szerintem igen. Azért rángatja. Mondjuk el tudom képzelni, hogy ugyanezzel a tempóval bármilyen terepfelületen is ugyanígy megy el. Tehát ez az egészen biztos. Az egész biztos, hogy ez, ha nem aszfalt van alatta, ugyanígy megy. János a végére nagyon ráérzett és bekörmözött, bekeményedett, érted? Nézett egy jó féktávot. Első köridő 54,964 ezred másodperc, összidő 1 perc 43,302 ezred másodperc. Nagyon kíváncsi vagyok a másikhoz képest. Ez jó formáció, 54,964 és 43,302. Hát a másiknál 8-al gyorsabb két körön. 8-al? 8-al, és 54,9. És kerek 4-jel gyorsabb egy körön, tehát hogy azért sokkal jobban megy. Akkor mondhatjuk, hogy Jani már jót ment vele, nem? Öltözködjél inkább a vicceskedés helyett. Megmondom őszintén, ez csak túlélni turbós! Dicsértessék! Én olvasatomban szarul nézett ki. Igen, de nem annyira vészes, sokkal jobb, mint a másik, amivel mentünk. Az borzalmas volt. Nagyon hamar adjál gázt. Ez a titka. Igen? Mert onnantól kezdve egy ilyen kiszámíthatóan működik, és nem olyan érzésed van, hogy fel akar borulni. A befele ugye iszonyatosan nagyot pillan előre. És miért kanyarodtál ilyen sokat? Tehát állandóan a kormányon játszott. Azért, mert ugye majd te is érzed olyan, mintha megmozdulna, de gyakorlatilag szerintem csak a merev hátsó híd, vagy valami miatt így billeg. Igen, hátul merev. Igen. És akkor mindig így van csúszás, nincs csúszás, de ha állsz a gázon, akkor így lehet legalább kezelgetni, ha nem, akkor még pluszba billeg. Aha. Vigyázz a könyököddel. Jól nézel ki. Úgy hívlak, hogy dreadbíró mostanában. Eljátszol, hogy ő Stig. Figyelj! A másikhoz képest 4-jel jobb egy körön. Aha, sokkal jobb. Sokkal jobb? Érzésre sokkal jobb. Milyen élmény volt, kedves János, hiszen az időeredmény az nyilván a másikhoz képest fontos, csak összességében az M35 hibrid környékén van neked egy híres autó, de... Igen. Hát alapvetően az a gumi se az a gumi, amivel itt mennék, viszont sokkal jobb érzés vezetni, mint a másikat. Ez is néha olyan, mintha fel akarna borulni. Viszont ha házszagázom, pont ezt mondtam Csabinak, hogy rájöttem egy idő után, hogy ha házszagázom, akkor sokkal kiszámíthatóbb. Valahogy el kell fordítani az elején, utána rááll a gázra, azt igazgatni, most kicsit keresztbe áll, most nem áll keresztbe. Tehát, hogy alapvetően egy sokkal kezelhetőbb valami. Néha úgy éreztem, hogy 3 kerékre állok, de valószínűleg nem állt 3 keréken, csak annyira furcsán mozog. Igen. Nem áll 3 csak nagyon furcsa érzés, hogy akkora szögbe áll a kaszni az aszfalthoz képest. De ide, hogy behajigáltad, itt a kigyorsítás az egészen azért mondom, hogy itt már rájöttem, hogy inkább be kell hajítani, ráállni a gázra, és akkor inkább majd idezgeted, hogy most mennyire csúszik. Akkor gyors. Elsőre megcsinálta a sikánt, és már ez is öröm. Eddig 3-szor kérdezte meg, hogy most Jani ment normálisat. Na, mondtam neki, álljon a gázon, és
Megint ott ráfogok most már szerelni valamit a lábára. Második kör elején azt nem szabad elmenni. Értelek. De egy csomószor azért kap ki csak 2 körön. Hát mert ő normális kultúrgyerek. Hát de mégis ő esik el, érted? Nem, hát attól bizonytalan tényleg. Tehát, hogy annól, amikor mentem a Super 1-es Fábiával még a Zsolték alatt Eszter, akkor is az volt, hogy gondolkoztál, olyan rossz érzés volt. Igen. Nem oda estél, nem azt csinálta a kocsi. Azt kellett volna még lelógassák a kavicsba, és akkor az életszerű lett volna. Az első kör ideje 54,584 ezred másodperc, az összköridő 1 perc 42,842 ezred másodperc. Egy körön ad 4 tizedet, ha jól hallottam. Segítettem neki, látod? Elmondod a tutit, mindjárt meg tudta csinálni, ennyi. Hát azért jó pilóta, mert ha elmondod, megcsinálja. Annó Pantlepet is ebből élt. Így már megveri az én 6-osomat is, meg egy RX 300 hibridet is. Siker, koronázta terveidet, igen? Hogy kultúráltan viselkedtél. Abszolút. Egy körön 4 tized, 2 körön pedig, mekkora az előny, ha jól emlékszem? 5, igen. Teljesen. És egyébként ez a 4 tized... Én voltam gyorsabb. Igen, mind a kétszer. És ez a 4 tized egy körön, ez még vagy 5 helyet jelent. Tök szépen. Ugye nagyon szépen mentél. Pedig csak túlélésre játszottam. De Jani azt mondta, mondjuk amikor... múlt hét után érthető. Kezd gyenge lenni. De ilyen elszólások vannak, magas labda. Igen, mit akarok, hogy mikor cseréltünk, Jani annyit mondott, hogy azért sokkal jobban mozog, mint amivel mentünk múltkor, hát egyértelmű. Kicsit nekem olyan jetskis érzésem volt, mikor ugye azon meghúzom a gáztak, hogy felemelkedik és megy, mint a bolond. Ez is az volt tényleg a rajtnál, amit innen látunk, de ugyanaz volt. Először kicsit el is engedtem, minden rendben, aztán eszembe jutott, hogy azt láttuk innen is, hogy igen. Tehát először az eget megnézted. Először így felemelkedsz, és aztán megy előre. Mindegy, lényeg az, hogy a súlypontjával egyébként elég jól lehet játszani így kanyarba, és tényleg az volt a kulcsa a normális fordulónak, hogy visszalépjünk a gázra, és akkor nem szabad elengedni, onnantól már szépen lehet irányítani, csak a bejárat az egy kicsit bizonytalan. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Rédei és Pál ügyvédi iroda, az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatónk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Ugorjunk át a Corvette-re. Ugye ezt ugyanaz a nézőnk hozta, aki a fekete-fehér Camarót. Inkább csak fehér volt, nem? Hát volt rajta fekete csík, nem? Ja. Úgy nézik. Valami, vagy a kerék volt fekete, vagy valami. Ott. Az, mondtam én, hogy csík is volt. Hát mit beszéltek bele? De fehér volt. De főleg fehér volt. De nagy százalékban fehér volt. Ez viszont egy nagyon szép C7Z06. János, mit kell erről tudni, mert én csak annyit hallottam, és itt köszönjük a stábtagjainak. Pár hónappal ezelőtt ez még a legfrissebb C7 lett, vagy Corvette lett volna, ugye most már azóta van még egy frissebb Corvette, ami már nem ormotoros, úgyhogy az utolsó ormotoros Corvette. Ugye ez kompresszoros, azt lehet róla tudni, 650 lóerő, 650 valamennyi, meg 881-es nyomaték. Csak hogy az aggódjál megint. Hát fogok is. Ugye arról híres, hogy ha már kapcsoljuk egy kicsit a fiatalember, hát a Nordschleife valami 7-20 alatt időt mentek vele. Tehát, hogy eléggé komoly időt mentek vele. És ott egyenesek is vannak, meg nagy ívű kanyarok, nem ilyen szűk. Szóval alapvetően egy gyors autó. Jól meg van csinálva, rengeteg track mód van, meg race mód van, meg mindent, tehát ki lehet mindent kapcsolni. Ugyanaz az aggodalma, mint a Minusnak az Z06-os, ugye egy ezelőtti Z06-ossával, hogy fogjuk ezt a kanyar kijáratokon valahogy levinni az útra, az egy érdekes. Hát meg, hogy a rajtnál mikor fog előre is menni, nem csak forogni. Hát észre kell rajtolni, ezeken inkább a kijáratokon. Mikor megérkezett a tulaj vele, hallottuk, hogy elképesztő hangja van, tehát fenyegető. Én nagyon kíváncsi vagyok rá, mert C7-es még nem vezettem.
Z06-ot meg végképp nem abból. Igen, de ezt annól nagyon sokan dicsérték. És mindenki azt mondta, hogy na ez a Corvette, ez azért már ez nagyon komoly szint, és igen, vezethetőségbe is. Nem szokás Corvette-et Porsche-hoz hasonlítani, de azért, hogy ez jó. Aha. Ez nagyon jó autó, úgyhogy én abszolút kíváncsi vagyok rá. Sőt, ugye, amit lehetett hallani, hogy ugye most, hogy az új C8 már középmotoros, tehát hátra rakták a motort, nagyon sokáig komoly gondjuk volt vele, hogy egyáltalán megüsse azt a szintet, amit a C7 tudott, mert a C7 olyan jól sikerült. Mert ugye egy új modell, ha lassabb, akkor elég nehéz eladni. és hogy ezért is a C7 annyira jó modell, az E06 az meg aztán kifejezetten abból is a krém, ha úgy tetszik, úgyhogy én nagyon-nagyon kíváncsi vagyok. Természetesen osztom azokat, hogy 800 Nm-re mit akarunk itt. Igen, hát újjáépíteni a pályát, mert fölszeditek az aszfaltot, és akkor lerakhatjuk újra. Hűha. Na akkor, ha annyira kíváncsi vagy, akkor... Hát van hangja. Úgy érzem, a te köröd lesz a számító egy körön. Ebben a rajban maradt egy 0,5. Hát ezt még várni. Ott azért... Igen, meg hogy a féktáv milyen lesz, hogy a fék elég melege. Megtiszteli szépen. De amúgy jól néz ki. Nagyon. Elképesztően szexi autó. Igazi, igen. Nagyon. Igazi gonosz. Az. És főleg így feketébe. Fék is van. Hát kell is. Kell. Tudom, hogy nem néztél? Kell. Max libentünk. Fékezni nem fékezünk. Libbentünk. Senki kedvéért. Értelek. Majd libbentek olyat a fejedre. A Csapó úr majd hoz valamit megint, és akkor megint paravilágbajnokság lesz. Na halljuk. Az első kör ideje 48,054 ezred másodperc. Az összidő 1 perc, 30 másodperc, 843 ezred. A Cayman S-sel van EGA-ba 1 és 2 körön is. 0,54, az 0,59. Egy tizedre van a Mustangtól. És... Azt mondta 47,9 a Mustang. És konkrétan 47,9 a Mustang, és Vinyus autója előtt van. Tehát, igen, tehát a régi Z06-ot már megvert. Igen, pont berakta a Csabi a két amerikai közé. Aha. Az régi Z06-ot megverted. Igen, a Vinyusét megverted 1 tizeddel, és 1 tizedre vagy a Mustangtól. Tehát 1 tizedre vagy a legjobb amerikai körtől, és a Cayman S-sel van ezredre 1 körön is, meg 2 körön is. Hát nagyon-nagyon sok van benne, még mindig, ahogy a gázra gondolok. Láttuk, hát. Meg hiába van track módban, meg sport, meg kikapcsolva, meg mit tudom én, micsoda, nagyon fogja a hátulját, de így is adagolni kell, mert egyébként meg beletilt. Egy pici csúszást hagy, de amint egy nüanszal több, egyből megfogja. Úgyhogy nagyon finoman kell. Lehet, hogyha teljesen mindenki van kapcsolva, akkor talán egy fokkal jobb, mert ez a track mód, meg ez a race módja a DSC-nek, ezekben a szűk kanyarokban túl sokat fog. Úgyhogy próbáld ki, meg hát a gumik azok még nem voltak. Nem. Még így, hogy 2 kört mentem, így sem volt. De az autó nagyon
Nagyon bitang, nagyon bitang. Hát csak látjuk azt, hogy nem, hogy meg kell várnod a kijárati ívet, hanem az egyenes kell megvárni a gázzal. Igen. Viszont akkor meg fölszáll. Igen. Tehát az rakéta. Mondom, hát ahhoz képest, hogy ennyire tojásokon mentél, gyakorlatilag ott vagyunk 1/10 a legjobb amerikai költől. Simán, és ha itt egy pici egyenes van, vagy egy picit gyorsabb kanyar valahol, akkor nagyon jót lehet menni. Tehát a balansza tök jó az autónak. Úgy egyébként kifejezetten tetszik. És hát majd most meglátod, hogy kívülről meg bitangul néz ki, ahogy megy. Tehát annyira szép autó, annyira jól mutat a pályán. A hangját még belül is hallott. Ó, hát ez csoda. Nagyon szép ez az autó, kifejezetten tetszik. És mondom majd, ahogy megy a pályán. Nagyon. És belül is el van találva, úgy az egész, ez kiadta nekik. Rajtnál csak úgy találomra nyomod a gázt, mert már akkor is forog. Hát nyomjam még, ne nyomjam, már egy is pörög. Mindegy. Ami furcsa benne, egyébként nagyon hosszú úton mozog a gázpedál. Érdekes, ezt néhány amerikai autónál már megfigyeltem, hogy az európaiakhoz képest, ami viszonylag rövid úton megy, ahhoz képest sokkal hosszabb útat jár be a gázpedál. Tehát akkorát nyomsz rá, mint amekkorát szoktál egy másik autóba, az még csak félgáz. Aha. Mondjuk elképzelhető, hogy azért is csinálták így, hogy ezt az elképesztő erőt valahogy könnyebb legyen levinni, nem? Igen. Ugye ezek a hangok. A hengerűrtartalmat nehéz pótolni. Igen, lehet bátornak lenni, meg turbók, meg mindenek, de azért a hengerűrtartalomban van az alap. Halljuk. Ez ilyen látvány nélküli gyors idő volt. Én is abba bízom. 48,949 ezred másodperc. 9/10. Az összidő 1 perc 31,666 ezred másodperc. Rosszabb sokkal. Igen? Aha. 9/11 körön. 48 nullához a 48,9 és a 38-ra a 31,600. Akkor más beállítással javít a helyzeten. Nem. Simán ki kéne mindent valahogy ütni belőle, és csak lábbal adagolni. Igen? Aha. De ahhoz meg nem az van, hogy ahhoz meg túl erős? De akkor csúszkálunk. Értem. Az nem az eredmény felé viszi az időt, de jó. De túl erős, persze. Túl erős. De gyönyörű autó, de szép. Csoda. És ez targa, ugye? Igen. 9/10 az első körön, úgyhogy valószínűleg, hogy ha más beállítással mentél, abban maradtunk Csabival, nem jött be. Ugyanúgy? Igen, ilyen. Nem, nekem nem fogta, de hogy ilyenkor meg... nagyon botorkának. Hát ott direkt nem akartam nagy gázt adni, mert ott hátul, ugye, amikor rápróbáltam, hogy sikerült teljesen kikapcsolnak, úgy keresztbe állt, hogy csak néztem. Tehát, hogy próbáltam nagyon óvatosan menni, meg valahol egy fokozattal feljebb, de ott meg akkor nem húz. És az is furcsa volt, hogy itt felváltottam a magasabb fokozatba, és olyan volt, mintha megállt volna, pedig nyomtam a padlót, aztán beleüblítettem, hogy azért nehogy jöjjön meg az ereje pont a sikámba. Tehát, hogy olyan... Én azt mondtam, hogy nagyon-nagyon hosszú a gázpedálút, és az szokatlan, hogy ilyen sokat mozog, sokkal hosszabb, mint amit megszoktuk. Meg hogy valahogy nem annyira konstans az ereje. Tehát én azt hittem, hogy az így mindenhol menni fog, és hogy idővel jön meg, és akkor nagyon. Aha. Tehát, hogy meg ez a gumi szerintem ez erre kevés. Tehát, hogy tényleg ez... Pedig jó gumi. Hát igen, nagyon jó gumi. Hát csak a 800-as nyomaték, az nincs gumi, ami erre jó. Hát de hát a K2 az valószínűleg jobb, de... Csak az utcán használhatatlan. Igen. Hát jó, csak itt meg nem tudsz vele. Szűk kanyarban nem lehet kigyorsítani. De jó azért, az autó, nem? Azért összességében az eredményére meg legyünk büszkék, hiszen ott van 1/10-re a legjobb amerikaitól és 1/10-re Vinyus előtt. Figyelj, így, hogy nem tudunk egy gázt adni, és így körbe megy. Hát én most tényleg ilyen 48-0-át. Tojáson lépegetősen próbáltam mindenhonnan, mert... Nem, hát ebből is látszik, hogy maga az egyensúlya az autónak, meg az alapja az nagyon-nagyon jó, hogyha
itt bővebb kanyarok lennének, és nem ennyire a tapadással küzdenénk. Valószínűleg a Nordschleife ezért tudott. Igen, így van. Igen. Tehát ott a legszűkebb kanyar is kb. Olyasmi, mint itt a leggyorsabb. Igen. Igen. Corvette C7 gyorsulása kimagaslónak számít az eddigi amerikai autóink között, hiszen 3 másodperc alá sikerül benyomni az autót, egészen pontosan 2,947 ezred másodperc alatt éri el Csabi a 60-as sebességet. Csabi az első kör kezdetétől komolyabb féktávokat vesz, és nagyobbak a kanyarsebességei is, majd az egyenes végén ő írja el a magasabb sebességet is, 128,11 km/h-val, ami őszintén szólva nem számít annyira kimagasló sebességnek. Az első kört Csabi nyeri lényeges különbséggel. Jani a második körben picit elengedi a versenyt, és elkezd csúszkálni, ezért 10 km/h-nál nagyobb kanyarkülönbségek vannak a két pilóta között. A második kört szintén Csabi nyeri, igaz már kisebb különbséggel. Srácok, ezek voltunk mára, kövessetek Instán, Facebookon és YouTube-on is, jövő héten is itt leszünk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.